Bár a Hódmezővásárhelyen tesztelt panelház visszabontási program részletei még nem ismertek, de az már most látszik az adatokon, hogy a 7. emelettől felfelé egyre nagyobb a panel tulajdonosok eladási kedve. Hogy hogyan hatna az ingatlanárakra az, ha visszabontanák a panelházak tetejét, arról Balogh Lászlóval, az ingatlan.com vezető gazdasági elemzőjével beszélgetünk. Jó reggelt! Jó reggelt kívánok! Kicsit ilyen nagyon furcsa, amikor az ember belegondol, hogy egyszer csak elkezdik a panelházak felső szintjeit lebontani. Hogy hát nyilván most azt nem kérdezem, hogy szó szerint erről van ez, mert tudjuk, hogy erről van szó szerint, amit tényleg nem nagyon látok még így magam előtt, de ez miért lesz jó? Itt fontos tudni, fontos lenne látni a részleteket, hogy milyen konkrét lépésekben történik majd a paneleknek a visszabontása. Vélhetőleg itt a legnagyobb épületekről beszélünk, tehát a 10 emeletes panellakásokról. Ebből van a legtöbb egyébként az országban? Ez ilyen típusú épületekben van a legtöbb lakás, összesen egyébként több mint 600 ezer panel lakás van az országban, és ebben több mint 1,5 millió ember él. Tehát ez egy olyan program lesz, ami nagyon sok embert fog érinteni, ezért is még egyelőre a sötétben tapogatózunk, nem ismerjük a részleteket, de az biztos egyébként, hogy valamire szükség van, hiszen ezeket a panel lakásokat 40-50 évre tervezték, és az életciklusuk vége felé járnak abból a szempontból, hogy a legtöbb panel lakás a 70-es, 80-as években épült, és valamit tenni kell ezekkel. Két út van általában, vagy a komplett épületeket újítják föl, mint például a panel program esetében, ami a rendszerváltás óta folyamatosan zajlik az országban, vagy vannak olyan drasztikusabb megoldások, ami egyébként Németországban is történt, hogy átalakítják ezeket az épületeket, és megújult külsővel és belsővel élhetőbbek lesznek. Ott is hasonlóan dolgoztak, tehát ugyanezzel a visszabontási módszerrel alakították át a házakat? Vannak területek, ahol visszabontották a felső szinteket, de voltak olyan városok, ahol kompletten eldózerolták ezeket az épületeket, és újakat húztak fel a helyükre. Ez a visszabontás hogy tudná alakítani a panelárakat? Nyilván nehéz még bármit megjósolni, hiszen kevés részletet tudunk, de hát azért nyilván befolyásolni fogja. Ez egy nagyon érdekes kérdés, főleg azért, mert az elmúlt másfél évben úgynevezett panel reneszánsz zajlott, aminek az volt a lényege, hogy a panelek árelőnye az nagyon jelentős volt. 30%-kal olcsóbbak a panel lakások, mint a téglaépítésűek, és mivel drasztikusan emelkedtek az ingatlanárak, a kereslet, tehát a lakásvásárlók folyamatosan az olcsóbb ingatlanokat keresték, és így nagyon sokan fedezték föl maguknak a panel lakásokat is. Ráadásul a panel lakások 10-15 évvel ezelőtt még szitokszónak számítottak az ingatlanpiacon, és ez is sokat változott, hiszen a fenntartási költségek jelentősen csökkentek, hogyha például a távhőárára gondolunk, de megjelentek már az egyedi mérőórák, és azok az intézkedések a társasházakban, amik élhetőbbé tették ezeket a lakásokat is, és az látszik egyébként, hogy a kereslet is nagyon megnőtt a panel lakások iránt az ingatlanpiacon, és azt is látjuk az adatokból, hogy valóban a felsőbb szinteken élők azok, akik inkább eladják ezeket a lakásokat, tehát ott valószínűleg nagyobb a gyakrabban cserélnek gazdát a felsőbb emeleteken a tulajdonosok, és ennek pedig vélhetően az az oka, hogy az épület sajátossága miatt nehezebb ott hosszú távon. Lacival már a szünetbe pedzegettük, hogy a gyakorlati részét nem látjuk ennek. Tehát, hogyha lebontunk két emeletet, annak mondjuk statikailag milyen hatása lehet az épületre? Ez nyilván minden épület esetében egyedileg kell megvizsgálni. Az látszik egyébként, hogy többféle technológiával épültek ezek a házgyári lakások, tehát van, ami nyugati dán technológiával épültek, vannak szovjet típusú panel lakások, ezekre nyilván külön-külön más és más megoldást kell alkalmazni, de szerintem a fő kérdés az a lakókat érinti, hiszen nem lehet úgy hozzányúlni az épületekhez, hogy ne legyen egyetértés a lakók között. Bizony, és különböző lakókat különböző képpen fog érinteni ez az átalakítás. Vannak, akik előnyösebb helyzetből várják az átalakításokat, és ők lehet, hogy az eredeti állapothoz képest rosszabb helyzetbe kerülnek, és akik pedig a felső szinteken laknak, ők pedig vélhetőleg a jobb helyzetbe kerülnek. És itt nagy kérdés lesz, hogy lesz-e annyi egyetértés egy-egy társasházban, hogy hozzá lehet. Melyik egyébként a legnépszerűbb emelet, ha ki lehet ezt jelenteni? Én inkább azt mondanám, hogy a legdrágább emelet az a második és a harmadik emelet egy 10 emeletes társasházban, az átlaghoz képest, mint egy 10%-kal drágább a kitalakítás. Igen, az jó. Hát ha a rossz a lift, akkor simán föl lehet sétálni, gondolom, de még nem a felszítés, viszont még nem törnek, első, de igen. Tehát nem tudok annyira betörni, gondolom ezért, nem? Így van, és a szigetelés is egy nagyon fontos kérdés. Gyakorlatilag a harmadik emelettől fölfelé már a fűtés sem jelent akkora problémát. Nyilván minél alacsonyabban vagyunk egy épület szintjén, igen, az épületek szintjei
között, annál nagyobb energiát kell a lakás felfűtésére felhasználni. Hát ez már szépen köbben van véve, igen, a tizedik emeleten pedig áttessünk aludt túloldára, ott meg véletőleg a... Egyébként most kik döntenek jól, akik inkább megtartják a felső emeleti lakásukat, vagy inkább eladják? Mit gondol? Én mindenkinek azt tudom javasolni, hogyha költözni kell, mert olyan élethelyzetbe kerülnek, tehát például gyermek születik, és egyel több szobára van szükség, vagy túl nagy a lakás, és kisebbre cserélnék, akkor ne várjanak a részletekre. Bocsánat, én most azért kérdeztem, mert hogy ebben a programban ugye, hogy akinek a lakását visszabontják, az ugye kap egy másik ajánlatot az államtól. Amelyben jól tudom, tehát hogy mi lehet a kedvezőbb, eladni most egy felső emeleti lakást, vagy megvárni ezt a programot, és azt a pénzt eltenni, amit majd azért kap. Én azért nem mennék erre konkrétan semmit sem mondani, mert nem ismerjük meg a részleteket, nem tudjuk, hogy mit kapnak a felső szintek lakói, nem tudjuk, hogy milyen módon lesz kompenzálva az alsóbb szinten élők, például a felújítás idejére vonatkozóan, illetve hogy hol fognak lakni azok, akiket kiköltöztetnek a felsőbb szintekről. Tehát még nem lehet tudni, hogy pénzt kapnak, vagy egy lehetőséget egy másik lakásban így való van. Életre. És mivel még nagyon sok az ismeretlen tényező ebben a projektben, ezért én nem is biztatnék senkit sem biztatnék arra, hogy erre spekulálva esetleg fölvásárolja a felső szinten lévő lakásokat, vagy ne adja el, hiszen az élethelyzet változások azok általában a lakhatási helyzetben is változtatást igényelnek, és inkább próbáljunk meg ettől függetlenül magunkat, és hogyha el szeretnénk adni a lakásunkat, próbáljuk meg eladni, ha pedig venni szeretnénk itt, akkor meg. Az már biztos, hogy Hódmezővásárhelyen ez a program elindul? Az már biztos, csak nem lehet tudni, hogy mikor? Ezt nyilván a polgármester úrtól kéne megkérdezni Hódmezővásárhelyen. Még nem ismertek a Hódmezővásárhelyi program részletei, de a terv az, hogy Hódmezővásárhelyen elindul egy mintaprojekt, egy mintaterv, és ennek a tanulságait levonva esetleg országos szintre kiterjesztik ezt a programot. Lehet ebből építkezni, vagy bontani. Hát akkor köszönjük. Nagy figyelemmel kísérjük ezt a projektet, és nagyon szépen köszönjük az információkat. Köszönöm szépen.